Az írókkal párhuzamosan a nagykunsági kézműves tábor tagjai is alkottak Berekfürdőben. Berekfürdőben tartották a Körmendi Lajos írótábort. A résztvevők megkoszorúzták Körmendi Lajos író és Hajdú Lajos korábbi polgármester sírját a Bod László művelődési házban kolozsvári Donkó Rebeka meseképeiből nyílt kiállítás. Úgy nagyjából 20 éve járok Berekfürdőre, és ez alatt én úgy megszerettem ezt a községet, de azt hiszem a község polgára is megszerettek bennünket, írókat, és megszoktak most már lassan annyira, hogy szinte rokonnak tekintenek bennünket. Tehát ez egy nagyon kedves hely a számunkra. Itt ugye olyan társaság gyűl össze évente, szeptember elején, akik már régóta ismerik egymást. Sőt, van, akikkel évtizedek óta jó barátságban vagyunk. És hát természetesen elsősorban az első napon Körmendi Lajosról emlékezünk meg, kimegyünk a temetőbe, egy szál virággal tisztelgünk a sírja előtt, és most már sajnos a község egykori polgármestere és orvosa Hajdú Lajos is a közelében fekszik, a közelében nyugszik. Őróla is megemlékezünk természetesen, most legutóbb is így volt. Berekfürdő egyfajta otthon a számunkra, egyfajta pihenőhely, ahová nagyon szívesen jövünk, ahol egymással és a környező falvak lakosságával találkoztunk, különösen az elmúlt alkalmakkor, amikor ugye kiruccantunk vidékre, és iskolákba is eljutottunk, és kirándulásokat tettünk, közös kirándulásokat ezen a tájon. A hét során a gyerekeknek a Körömvirág együttes is játszott, a felnőtteket pedig Berecz András mesemondó estére várták. A Körömvirág együttes mindössze néhány éve állt össze, de olyan hangulatot tudnak teremteni, különösen az iskolás gyerekek körébe. A gyerekek, akik félve jöttek, idegenkedtek, nem nagyon lelték a helyüket kezdetben, azonnal ráhangolódtak és lélekben válaszoltak, velük együtt énekeltek, tapsoltak, sőt, külön produkcióra is nyílt alkalom, mert az együttes egyik szólistája, Bea, kézen fogta őket és körbehordta a termen, többször is megvonatoztatta a kis társaságot, és ezzel nagyon jó hangulatot keltett. És hát olyan dalokat, klasszikusokat és gyerekdalokat, megzenésített verseket hallhattak a kicsik, amelyek azt hiszem a lelkük közös épülésére szolgált, de mi felnőttek is nagyon élveztük. Az írókkal párhuzamosan a nagykunsági kézműves tábor tagjai is alkottak, virágládákat készítettek a falu köztereire.